Ezek már nagy hullámok. Most fogok kajakozni akkor hullámok. Hogy fog kajakozni, a jóisten tudja. Tehát még nem is fúj a szél. És ekkora hullámok vannak. Kajakozni akarsz? Atya Isten! Szerintem hamarosan indulnunk kell, mert jön vissza a víz. De bár mondjuk ide nem biztos, hogy feljön, legfeljebb itt ülünk majd 6 órát. Ideig pont feljön, aha, nagyon jó. Na hát pont idáig jön fel a víz, ahol ülünk, és vészesen közeledik, tehát szerintem ideje lesz indulnunk. Ugye? Na jó, még egy pásztázás, aztán megyünk vissza, különben itt kell lennünk, mire elmegy a dagály. Így, és akkor nézzük meg a köveket. Szépek. Hallod, ezek a kövek még ilyen tök misztikusak is. Jézus, na menjünk innen, mert hát én egy kicsit így most látva ezt a Port Williamet, ugye elbizonytalanodtam a holnapi kajaktúrámban, de nem baj. Anyway, guys, holnap találkozunk. Ciao. Ciao. Gyönyörű vége.